Sziasztok! Megjöttünk Kárászra egy gyönyörű kis csodapalotába, itt az erdő és a meccsek közepén. Nagyon klassz Kutyabarát szállás, ezt is tesztelni fogjuk és bemutatjuk, amennyire be lehet mutatni egy ilyen szállást, úgyhogy mindenféleképpen kövessétek. A kutyák azok éppen ott a háttérbe pücskörésznek, hogy látjátok ott az étkezőnél, úgyhogy nagyon klassz ez a hely. Dörgölőzöl? Szia! Élvezed? Tetszik? Hogy ne tetszene, ugye? Úgy. Na gyerekek, sziasztok! Itt vagyunk a házikóba. Ez a szoba egy vendégszoba, már mutatom is nektek. Gyönyörű vastag falak vannak, itt egy szép nagy francia ágy van, és gyönyörű szép a szoba. Tehát itt 3 ember kényelmesen el tud férni. Mindjárt megyünk tovább. Itt van a nappali, és szintén egy nagy ágyikó, TV, internet, itt pedig, ahogy látjátok, egy nagyon hangulatos kis étkező van. Itt van még egy kijárat, tehát itt is ki lehet menni a kertbe, és itt van a minden igényt kielégítő konyha, gáztűzhellyel, mosogatóval és mindenféle eszközökkel. Tehát nagyon hangulatos, nagyon szép. Kutyák élvezik, kutyabarát szállás. Ahogy látjátok, ha valaki gyerekkel jön, akkor ők is nyugodtan tudnak jönni, mert kisgyerekágy is van. És akkor itt, amit még nem mutattam meg nektek, itt van a fürdő. Nézzétek meg, nagyon nagy a fürdő, nagyon jó kis kád van, könnyen bele lehet ülni, tágas, tükör és a mosdó, és ami tök érdekes, hogy a plafon ilyen érdekes, tükrös, neonos valami, tehát nagyon fényes, nagyon szép a fürdőszoba is.
Köszönöm szépen a figyelmet, ha tetszett a videóm, kérlek iratkozz fel a csatornámra, és ha csatornatag szeretnél lenni, nyomj rá a csatlakozás gombra. Itt exkluzív, a filmből kimaradt és egyedi tartalmakat is megnézhetsz. Ha támogatnád a munkám, a videó alatt találod a Köszönet gombot, ha nem találod, a 3 pöttyre klikk, ezzel alkalmanként is ki tudod fejezni a véleményed. Előre is nagyon köszönöm, ha segíted a munkám. Továbbá lehetőséged van még támogatni a csatornám, illetve a munkám itt is, patreon.com/Pacsy Produkció, illetve paypal.com/paypalme/Pacsy Produkció. Előre is köszönöm szépen. Sziasztok!